Tisztelt kollégák! Besenyei Istvánnak hívnak, és a Nyugat-Magyarországi Egyetem közgazdasági karán oktatok. Részt veszek egy olyan európai projektben, amely a tanároknak a információs technikai készségeit méri, és arra képezi ki őket, hogy hogyan használják az internetet és az információs és kommunikációs technológiákat a tanításban. A tanfolyam első részében egy olyan bevezető szemináriumot tartottunk, amelyben megpróbáltuk megállapítani, hogy a tanárok milyen szinten tudják használni ezeket az eszközöket. Azoknak a tanároknak, akiknek alapképzésük se volt még, alapismereteik se voltak meg erről témáról, egy 9 órás alapozó képzést szerveztünk. A tanfolyam központi része az a 5 modulból álló e-learning tanfolyam. Az információs eszközök elterjedése nagy kihívás jelentett a tanároknak és az iskoláknak. Diákjaink a hálózatokban nagyon sokan részt vesznek, rajta vannak a különböző kommunikációs eszközökön, játszanak, feltöltik a képeiket, rengeteg információhoz jutnak, ezek között szelektálni kell, nagyon sokan szenvedélyes játékosok közülük, és egyre többen rendelkeznek olyan eszközökkel, olyan mobil eszközökkel, amelyek alkalmasak arra is, hogy információkat szedjenek le és tanuljanak. Éppen ezért az IC Teacher nevű EU projekt 5 modult dolgozott ki tanfolyamában. A kommunikáció és hálózat című modul az arról szól, hogy az oktatásban hogyan lehetne kihasználni azt a potenciált, amelyet a szociális hálók vonzereje jelent a tanároknak, és a diákoknak főleg. A kritika és reflexió nevű modul az arra próbál rávezetni, hogy milyen ellentmondásos ez az egész internet dolog. Egyrészt, hogy milyen az internetes elterjedtség megosztása, hogy nem mindenki jut hozzá, az, hogy ezt az eszközt is föl lehet jóra és rosszra is használni, és hogy ez egyáltalán az egész internet használat etikai és szociális kérdéseire is reflektáljunk. A tanárok saját maguk is el tudnak készíteni digitális tartalmakat, erről is szól egy teljes modulunk. A játékok szintén tanulási potenciált jelentenek. A játék alapú tanulás nevű modulban gazdag anyagot találunk arról, hogy a különböző típusú játékokat hogyan lehet a tanításban felhasználni. A mobil tanulás megtanít arra, hogy milyen mobileszközöket, milyen típusú órákon használhatunk. A tanfolyam a Dokaios nevű e-learning környezetben zajlik, és a feladatoknak a végső célja az, hogy a tanárok egy jól szerkesztett olyan óratervet készítsenek, amelynek a keretén belül az információs és kommunikációs technológiákat jól tudják használni. Mindenkinek ajánljuk ezt a tanfolyamot, és sok sikert kívánunk az elvégzéséhez.